Mit csinálsz te itt? Mit csinálsz? Mi van a kezedben? Valamit elloptál? Hadd engedd el! Istenem, meg akartál lopni? Az Isten verjen meg, te erkölcstelen, te rongy! Nem, Tolvaj! nem loptam el. Fogd be a szád! Fogd be, nehogy én is szétverjem a képedet! Te szemtelen! Aljas! Takarodj! Takarodj! Mi a baj? Tűnjön a házamból, takarodj! Menjünk! Jó. A te fajtádnak nincs helye itt! Tűnj innen! Meg ne lássalak itt, te hálátlan, menj! Hálátlan! Kifelé! Hálátlan! Lámia! Gyertek! Nézzétek, milyen férget hoztatok a házamba! Mit tettél, Lámia? Mondd meg! A pasa befogadott téged. Te pedig aljasul megloptad! Rajta! Szégyentelen hitvány. Én nem loptam. Azt mondod rám, hogy hazudok? Ki vette ki ezt a fiókomból? Kinek a kezéből vettem ezt ki? Én nem loptam, Mácsite néni, esküszöm. Hallgass, vagy agyonverlek! Jó van, Hagyj! Azt a nyakláncot Kenan úr adta nekem. Maradj csendben. Istenem, adj nekem türelmet! Micsoda hazugság! Mácsite, dobjátok ki! Nem akarom látni! De kérem! Kérem, Nincs uram! ellenvetés! Én meg sajnáltam. Befogadtam, hogy ne maradjon az utcán. Tegnap volt, hogy egy csomó pénzt fizettem a kórháznak. Ő pedig ki akar rabolni. Péter! Kenan úrtól kaptam. Vigyétek már innen, nem akarom látni. Vasárnap, de ének idején... Azt mondtam kifelé. Rendben. Gyere. Gyere csak, gyere. Gyere csak. Én nem vagyok tolvaj. Takarodj! Hogy tehettél ilyet? Csökrű úr nem véletlenül dobta ki. Ki tudja, miket lopott onnan is. A szégyen. Elise asszony, mondta, de én nem hittem el. Bolond fejem. Most megjártam. Nem véletlen a mondás, hogy a szánalom csak bajt szél, most tessék. Mi történt, anya? Mi van? Nincs semmi, aludjatok. Felment a vérnyomásom. Hogy lehetséges ez? Jól van, feküdj le, elintézem. Menj be a szobádba. Tönkretettél engem, szégyenbe hoztál. Megaláztál engem. Mácsite néni, kérem, higgyen nekem. Az életemre esküszöm, hogy igazat mondok. Nem loptam el. Kenan úr nekem adta. Lányom, legalább engem ne akarj átverni. A hatalmas Hüszein Kenan miért adná neked az anyja nyakláncát? Nekem adta, ő adta. Miért adta? Rajta, magyarázd meg nekem. Gyerünk, magyarázd meg. Csak úgy adta. Jaj, teremtő Istenem! Istenem, mit tegyek? Ön egész éjjel itt volt? Nem hagyhattam egyedül az aranymazsolámat. Ti együtt jöttetek? Az úton összefutottunk. Hagyd azt. Feküdj csak le. Most elmegyek. Egy percet sem maradhatok itt tovább. Nem maradok ott, ahol tolvajnak neveznek és megrágalmaznak. Ne butáskodj. Hová mennél ilyen késő éjszaka? Egyébként is kidobtak. A pasa haragja reggelre elszáll. Én is beszélek majd vele újra. Tedd le. Feküdj le, és egyébként is beteg vagy. Rajta. Nem maradok itt. Azt mondtam, feküdj le. Különben én is mindjárt megverlek. Oh.
Kenan? Ágyban maradsz még? Ha mellém bújsz. Éhes vagyok. A parton együnk. Én majd készítek valamit. Itt nincs mit enni. Vagy megeszed, amit küldenek a házból, vagy lejössz velem a partra. Tudok egy nagyon hangulatos kis reggeliző helyet. Nekem jobb ötletem van. Menjünk a házba, és reggelizzünk velük. Ez jó ötlet. Gyerünk, Kenan, meglepetés lesz. Most Jamil és Leila sincsenek. Örülni fog, hogy nem eszik egyedül. Lepjük meg. Rajta. Kérlek. Lezuhanyozom és mehetünk. Rendben. Igyekezz, mert éhes vagyok. Rendben. Isten áldja Mácsite néni. Nem várod meg, míg beszélek a pasával? Semmi nem változtat. Nem baj, várj meg engem itt. Rendben, beszélek és jövök. Jó reggelt! Diétán vagyok, csak nem tudok róla, Majide. Hol a reggeli? Azonnal elkészítjük, de szeretnék mondani valamit önnek. Van még rokonod, aki nem dolgozik itt? Lamia, kérem, Nekem szóba ne hozz, Lámiáról ne beszélj! az este beszéltem vele, azt mondja ártatlan. Nem dobtad ki? Nálad is rezeg a léc, Majide? Tényleg, az életére is megesküdött, hogy a nyakláncot Kenan úrtól kapta. Hogyan már eredj innen? Ne idegesíts kora reggel! Az a lány még a kertünk előtt sem mehet el többé. Így felidegesíteni az embert. Tessék. Halló? Jó reggelt, itt Javidan. Jó reggel, kérem, hogy van? Köszönöm, jól. Arra gondoltunk, hogy átmennénk és önnel reggeliznénk a villában. Persze csak, ha megfelel. Hogyne, kérem, nagyon jó. Boldoggá tenne. Jöjjenek csak, akkor várom. Akkor mindjárt ott leszünk. Jöjjenek. Szaladj, fejedelmi reggelit készíts. Jön a hercegnő, gyorsan. Mit ácsorogsz? Menj! Megyek már. Mindenből tegyetek Igen, az asztalra. kérem, rendben. Sokféle Rendben. ételt állaljatok, ne Ne tatajázzatok, gyorsan! Gülay, Iliász, gyorsan, különleges reggelit készítünk, iparkodjatok. Miattam ne fáradjon, eszem, ami van. Vedd elő a rétest, kisütjük. Te omlettet készíts. Aztán bundás kenyeret, sajttal, meg ilyesmit. Gyerünk, Gülay. Kenan úr és Javidan itt reggeliznek. Igen, anya. Nem érgesítsük fel a pasát. Hogy az is mennyit bír kiabálni, Istenem. Mácsite néni. Mácsite néni. Majide, Iliász, ilyessetek! Javidan asszonynak hercegnő módjára tálaljatok gyorsan!
mindig nincs kész, hm? Siessetek, Güláj, megjöttek. Jaj, jó reggelt, szép reggelt. Az Isten hozta, jöjjön csak. Jó reggelt. Fényt hozott a reggelembe, jöjjön. Tessék. Nagyon Jó köszönöm. reggelt, Igen, Isten hozta. Kenan. Jó reggelt. Bocsásson meg, ilyen hirtelen, kicsit ügyetlenkednek le. Majid, egy gyorsabban. Mindjárt kész van. Azonnal. Nos, hogy vannak? Nagyon jól. Az itteni csönd mindig úgy megnyugtatja az embert. Szóval pihennek, nagyon jó. Parancsoljanak. Majid rétese fantasztikus, imádni fogod. Erre. Ön ide üljön. Nagyon köszönöm. Ki ez a neveletlen kora reggel? Haló? Jó reggel, Jamil úr. Ki más lehetne? Kedvesem. Persze, egy pillanat, adom. Tessék. Halló, Jamil? Mi újság? Hogy van a beteg? Jól. Túl van az életveszélyen, már átvitték. Hál' Isten. Az unokám hogy van? Leila nem terhelte túl magát, ugye? Jól vannak, apa. Remek. Én meg Javidan asszonnyal és Kenannal reggelizem. Egészségetekre. Hála nekik, nem kell egyedül lennem. Én ma hazamegyek. Miért? Van valami halaszthatatlan dolgod itthon? Apa, Leila ott marad. néhány napot marad. Miért hagyod egyedül, fiam? És ha történik valami az unokámmal? Itt az egész perepúgy, nekem ez sok. Értem. Apa, Lamia, hogy van? Ne is kérdezd. Kidobtam, nem dolgozik itt. Bocsánat. Kidobtad? Miért? Mert meglopott. Annyi jót tettem ellenére képes volt meglopni engem. Nem hiszem el. Honnan tudod, mit vitt el? Jamil, vendégeim vannak, majd elmondom. Várlak haza. Később találkozunk. Bocsánat, Jamil volt, hogy mennyit tud beszélni. Ki lopta meg önt? Az egyik alkalmazott? Lámia. Lámia volt. A szomszédunk Sükrű úr unokahúga. Igen, emlékszem. Kidobták otthonról. Megsajnáltam, és befogadtam az árvát. Jó Istenem. Bácsikám, ez biztos, Lámia nem teszi ilyesmit. Rajta kaptam, Kenan. Anyád gyöngyös nyakláncával. Mit mondasz, bácsikám? Rajta kaptam, mikor a fiókomba nyúlt. Aztán pedig kipenderítettem. Azt a láncot én adtam neki. Te adtad? Hogy tehetted ezt? Megint túl elhamarkodottan ítéltél. Ő mondta, hogy Kenan úrtól kapta, nem hittem el. Te elhitted volna a helyemben? Eszem ágába se jutott, hogy te adtad neki. Miért jutna? Hol van? Hová küldted? Nem tudom. Majidének mondtam, hogy küldje el. Kenan? Ja, Istenem, én nem tudtam. Lámia hol van? Te küldted előtt, hová ment? Nem tudom. A fenébe. Mondtam neki, hogy beszélek megint a pasában, az ajtóban várt rám. De amikor megtudtam, hogy önök jönnek, elfelejtkeztem. Az előbb néztem, nincs ott, elment. Mit tettetek? Mit? Édes Istenem. Istenem. Nem értem, miért izgatta fel ez így Kenant. Na, Istenem. Majide! Tessék, uram. Kenan hol van? Kenan úr elment. Mi? Elment? Elment.
Hová ment? Semmit nem mondott, csak fogta magát és elment. Biztosan Lamiát keresi. Lamia! Semmi, papa. Semmi, papa. Semmi, papa. Semmi, papa. Semmi, papa. Semmi. Ne haragudjon, elrontottuk az önkedvét is. Parancsoljon. Kenanon csodálkozom. Vagyis, hogy ennyire bepánikol, hogy utána rohant. Nagyon furcsa. Köszönöm. Egészségére. Az is furcsa, hogy megajándékozta. Főleg, hogy egy anyai örökséget adott neki. Ne? Időbe telik, mire kiismerem Kenant. Kenan nagyon érzékeny lelkű. Ezzel a lánnyal történt valami. A múltkor itt az izénkben, itt a környéken. Megtámadták. Csúnyán megverték. Kórházba kellett vinni, képzelje. Isztambulba vittük egy éjszakára. Kenan, milyen jó lelkű, megsajnálta. Hogy jobb kedvre derüljön, adott neki egy ajándékot. Azért rohant utána, mert betegen ment el a lány. Bocsánat, ez mikor történt? Vagyis a lány mikor volt kórházban? Csak most. A múlt éjjel. Csak tegnap engedték ki. Istenem, a mobilja is itt van, elérhetetlen. Nagyon kíváncsi vagyok. Javid, el kell most mennem. Mi baj? Egy barátom kórházban van. Istenem, komoly a dolog? Nem, csak egyedül van. Oda kell mennem. Sammy papa! Sammy papa! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sammy papa! Sammy papa nincs itthon. Elutazott a lányához. Köszönöm.
Lamia! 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 Nyisd ki a szemed! Lamia, nyisd ki a szemed! Jól vagy? Jól vagy, Lamia? Én nem loptam el. Én nem loptam el. Gyere! Gyere! Lamia! Lamia! Kocsis! Kocsis, állj! Mi történt? Mi történt vele? Mi baja van? Beteg? Mehetsz. Mi történt vele? Jól van? Megijesztettél minket, Lamia. Miért hoztatok ide engem? Itt van a helyed. Engem kidobtak. Azt mondta, tolvaj vagyok. Tévedtek. Majd rendbe jön. De te most inkább pihenj. És többet ne szökj el, rendben? Most pedig aludj. Hozok neked levest, hm? Nem kérek. Hol voltál? Lamia mellett. Gyere csak egy kicsit, beszélgessünk. Milyen bajt hozol még a fejemre, lányom? Nem fogad szót? Azt mondtam, várj az ajtóban. Elmentél, és Kenan urat magad után futtattad. Nagyon aggódott. Apasával beszélgetnek a dolgozószobában, valószínűleg rólad. Kenan úr szerint minden rendbe jön. Biztos arról beszél. Magától rendbe jön minden, és a hatalmas pasa majd tőled kér bocsánatot, há? Neked kell menned, lányom. Bármiért is tetted. Engedély nélkül mentél a szobájába, turkáltál a fiókjában. Gyerünk, menj! Kérj tőle bocsánatot. Nem lehetne később? Jobb, ha most elintézed. Hallgass a szóra, Lamia. Nincs az a szidás, amit meg ne kaptam volna miattad, lányom. Ne adj serben. Gyerünk, kérj bocsánatot. Menj. Mit képzelsz? Ki vagy te? Felejtsük el, hogy te vagy a nagy Hüszein Kenan. De Said pasa unokaöccseként vigyáznod kéne, hogy viselkedj. Mi bajod van velem? Nem való neked, Kenan, hogy a személyzettel... Fiatal vagy. Természetesen lehetsz csapodán, szórakozhatsz akárkivel. De ne sülj egy szint alá. Te tudod, miről beszélsz? És te tudod, mit tettél? Ott hagytad az acélhercegnőt, egy másik után rohantál, azt sem tudtuk, mi van veled. Na és az, hogy a testvérem egyik nyakláncát egy szolgálónak adod? Miért törődsz vele? Miért fontos neked ennyire? Nagyon közel érzem magamhoz őt. Ezt hogy érted? Látom benne a saját gyerekkoromat. Tudom, miket él át. Hogy milyen fájdalmai vannak. Hogy milyen apa nélkül élni. Hogyha mások csak megtűrnek, megaláznak.
Rád morognak. Tudom, milyen, ha semmibe vesznek. Tudom, milyen árva gyereknek lenni. Kevésnek, picinek lenni. És még ünnepekkor sem mosolyogni. Lamiának azért adtam a nyakláncot, hogy felvidítsam. Én csak egy árva gyerek arcára akartam mosolyt csalni. Ennyi. Lamia. Hallott téged. Én csak azért jöttem. Gyere csak fel. Ne légy szégyellős. Rajta, gyere. Gyere. Javidan, parancsoljon ön is. Tessék. Gyere csak. Nos, Lamia. Tegnap este kellemetlen dolog történt. Azért, mert nem tudtunk eleget. Nem tudtam, hogy Kenan ajándékot adott neked. Csak most. Ezért megbocsátok. Nagyot hibáztál, Lamia. Nagyon nagyot, lányom. Ha úgy is tudtad, hogy nálam van a nyaklánc, miért nem kérted? Nem kellett volna titokban a szobámba osonnod, hogy elvedd. Akarsz valamit mondani? Nagyon sajnálom. Jól van. Most pedig... vidd a nyakláncod. Vedd el! Köszönöm szépen. Várjál csak. Nem teszed fel? Inkább majd odalent. Most tedd fel. Mi is hadd lássuk, hogy áll. Jól vigyázz rá, el ne veszítsd. Értékes dolog, valódi gyöngy. Megfizethetetlen. Add lám. Tessék, hord egészséggel. Köszönöm szépen. Akaratlanul is hallottam, amiről beszéltetek. Nem volt titkos. Nem számít. Új Kenant ismertem meg. Egy fájdalmas, sebesült szívűt. Annyira meghatott, hogy ennyire törődsz ezzel a gyermekkel. Mondtam, hogy nagyon jó szívű. Ez családi tulajdonság. Ha akarod, az esküvő után magunkhoz vehetjük Lamiát. Lehetne a segítőd. Nem lehet. Itt boldogabb lesz. És egyébként sem adnám őt. Hozzám jött, ide menekült. Nem küldöm máshová, mintha felesleges lenne. Rendben. És a nagybátyjánál a gyerekre vigyázott. Van tapasztalata. Segít majd az unokámmal. Jól van akkor. Nem lopjuk el az értékes lányt.
Én csak egy árva gyerek arcára akartam mosolyt csalni. Ennyi. Lámia, beszéltél a pasával? Bocsánatot kértél? Igen. Helyes. Ó, a nyakláncot is felvetted, ugye? Nagyon szép, ugye? Szerintem is. Ez a Kenan úr, milyen hálás ember. Hány éve dolgozol már a pasa mellett, de ő még egy tűt sem adott neked. Kenan úr azért adta ezt nekem, mert árva vagyok. Ezt mondta. Azért, hogy mosolyt csaljon egy árva arcára. Na, Güláj, az én apám is meghalt tavaly. Ha mondom neki, engem is megajándékoz. Nincs jobb dolgod neked? Eredj, segíts az apósodnak. Megyek, de hova rohanjak? Lusta. Ha nincs mit csinálnom, lepihenhetek, Mágida néni. Pihenj csak, pihenj. Lassan, fiam, lassan, még megfulladsz. Anya, Javidán asszony marad vacsorára is? Remélem, hogy nem. Nem a munkától, hanem a pasa izgalmától fárad ki. Egy picike fénylő gyöngyszám. Nem annyira értékes ajándék, mint amit te adtál nekem. De akartam egy kis emléket. Csak egy árva gyerek arcára akartam mosolyt csalni. Mi a baj, Kenan? Hirtelen úgy elszomorodtál. Hát igen. Mérges vagyok rá. Azért, mert rosszul bánt Lamiával. Te nem tudod, Javidan, hogy gyerekkoromban mennyit kínzott engem. Az óráról tudok. Ez majdnem olyan. Úgy csinál, mintha az árvák atyja lenne, de az első alkalommal odacsap nekik. Értem. Nem akartam kibeszélni a bácsikámat. Nem kedvesem, ne butáskodj. Beszélgetünk. Mit akart attól a lánytól? Kidobatta, anélkül, hogy meghallgatta volna. Hogy bízhatsz egy ilyen emberben? A kórházba Lamiához mentél? Miért nem mondtad meg nekem? Látom, hogy nagyon sajnálod őt. A saját gyerekkorodra emlékeztet. Vigyázol rá. Ezt én meg tudom érteni. Nagyon megfogott téged a sorsa. Güláj,
Ha kérnék a pasától előleget adna? Nem marháskodj, még csak tegnap jöttünk. Drágám, mindjárt hónap vége van. Óhajt valamit, kérem? Estére vendégeket hívtam. Készüljetek fel! Rendben, hányan lesznek? Kenanék, vagyis Javidán asszonnyal jön. Jamil is visszajön. Családiasan leszünk, de készüljetek. Itt van a lista az ételekről. Meg lesz, ne aggódjon. Lamia hol van? Lepihent. Jó, pihenjen. Mindenki munkára. Rajta! Nézd meg, hogy van-e még baba. Pasa babkrémet szeretne. Kevés van. Rendben. Vegyél friss élesztőt, és ne feledd. Este vendégek jönnek. Segítsek valamit? Te csak feküdj, ne hozz több bajt rám. Unom már a fekvést. Kérlek, adjatok valamit. Megcsinálom ülve. Ha lesz rétes tészta, megcsinálhatod a böreket. Rendben. Rajta, igyekezz. Rendben. Haragszik rám? Miért haragudnék, kicsim? Mert nem néz rám. Más nem szeret, csak maga Mágyide néni. Ne fordítsa nekem hátat. Hamar válogasd ki a búzakását. Szép napot. Isten hozott. Üdvözlöm, német asszony. Jó napot, mi újság, Gülay? Semmi, dolgozom. Ha a német asszony elment, a tiéd vagyok. Itt van a férjed, örülhetsz. Hát igen. És mi újság arrafelé? Lámia, hogy van? Jól, fekszik. Kenan hozta ki a kórházból, igaz? Nem. Véletlen találkoztak, amikor beszálltak a hajóba. Kenan akkor még itt van? Azt hiszem. Javidán asszony is eljött. Este nálunk vacsoráznak. Jamil úr is visszajön. Jamil visszajön? Hová ment? Ön nem is tudja? Leila anyukájának szívinfarktusa volt. Jaj. Izmirbe mentek. Leila asszony még marad. Jamil úr viszont visszajön. Ja, Istenem, semmiről se hallottunk. 67 lira, 30 kurus. Később beugrom. Elküldöm a gyerekkel az árukat. Köszi, Kamil. Na, viszlát. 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 Kell 10 rétes tészta, de ne szakadozottat, a jobból adj. Rendben. Aztán egy doboz tojás, száraz bab, tej, tészta, só és bors, aztán pedig élesztő, meg kell még... Hagyj! Ne csináld! Bajba keversz! De figyelj, most mi van? Mióta itt van a férjed, elutasítasz. Ne csináld, ne eresszel, mert a végén még bajba kerülök. Akkor kerülsz bajba, ha rám sem hederítesz. Ne csináld, mondom, hogy maradj nyugton. Este megkereslek, nincs mese. Nem lehet. Elintézed. Ott leszek. Különben mindenkinek beszélni fogok. Kamil. Este jövök és kész. Most válasz. Mit szeretnél?
Tessék? A pasa itthon van? Bent van. Megyek és szólok neki. Pasám! Csak most hallottam. Jobbulást. Nem tudom. Igen, köszönöm. Most mondták. Összefutottam Gülájjal az üzletben. Igen. Istenem, jól van már legalább? Azt mondják, rendben jön, jobban van. Akkor jó. Ki tudja Leilára milyen hatással lett volna. Elég izgatott volt. Jamillel az első repülővel elmentek. Gyors javulást. Olyan, mintha a családját szemmel verné valaki. Jamilt meglőtték, Kenánra rászálltak, aztán meg ott van Melekasszony halála. Meg Lamiával mi történt? Isten óvja több rossztól. Ámen. Akkor ma este jöjjön át hozzánk, hiszen egyedül van, jöjjön át hozzánk. Vacsorázzon nálunk. Nagyon köszönöm, de ma este nem lehet. Kenanékat már áthívtam. Jöjjenek ők is. Javidan asszony is itt lesz ma. Igen, itt lesz. Isteni! Megünnepeljük az eljegyzést is. Tényleg köszönöm, de nem a... Már felkészültünk az estére. Az nem számít. Nem szalad az el, holnap megeszik. Kérem, jöjjenek át. Nézze, az Istenre kérem. Vészel mondta, hogy nagyon meg fog sértődni. Önök jöjjenek. Na nézd csak. Hát nem az a lényeg, hogy együtt legyünk. Jöjjenek önök. De így van. Istenem, én akartam vendégül látni. Majd máskor átmegyünk. Így is, úgy is itt vagyok. Vészel szomorú lesz. Nem lesz az. Szóljon neki, hogy nálunk leszünk. De tényleg. Már szóltam a gyerekeknek, és nem akarom megváltoztatni a szavam. Javidan asszony is még új itt. Nem szokta meg a családunkat. Egyszerűbb, ha önök jönnek. Rendben, ha ennyire ragaszkodik hozzá. De nem nyugodtam meg. Csak nyugodjon meg. Csak ha ígéri, hogy önök is eljönnek hozzánk. Természetesen, hogy nem mennénk. Akkor elmegyek készülődni, este találkozunk. Rendben, várjuk. Később találkozunk. Viszontlátásra. Hiszen urat üdvözlöm. Mi baj? Megijedtél? És a többiek? Odafent terítik az asztalt. Fáj? Igen. Menjen a kertbe és fogadja az érkezőket. Gondoltam, szétnézek kicsit erre. Nagyon hisztis vagy. Jól van. Megyek. Nagyon köszönöm a magánkoncertet.
Kész vagy? Igen. Szerinted? Gyönyörű vagy. Miattad. Mehetünk? Mehetünk. Mindjárt asztalhoz ülünk. Te hogy vagy? A vitaminokat ne felejtsd el. Jaj, pasám, Istenemre, ez a gyerek pont időben érkezett, nem igaz? Jobban vannak. Jól van, szívem, ők is üdvözölnek. Lamia? Lamia is jól van, még nem láttam. Minden jót. Majd még hívlak. Vigyázz magadra. Ha Lamiáért aggódik, akkor az édesanyja jobban van. Túl van már a nehezén, gyorsan javul. Miért volt infarktusa? Ő is kapott valami rossz hírt, mint Melekasszony? Melekasszony, Kenán és Leila. Értem, hogy mire céloz, Nimet asszony. Ó! Észre sem vennétek, ha elvinnék a házat. Tárva nyitva volt a kapu. Ó, Isten hozott. Ha Majida a kertbe ment, akkor nyitva maradt. Isten hozott. Nagyon örülök, Jamil. Hogy vannak? Jól, jól. Német asszonnyal és Weisser úrral találkozott már. Persze. Igen. Nem tudtam róla, hogy önök is jönnek. Jó estét. Nekem is meglepetés volt. Jó estét. Hogy vannak? Nimet, csörög a telefon. Igen. Tessék csak. Meghívották magukat, nem volt mit tenni. Nem számít. Enisze hív. Őket is hívja meg. Nyugodtan. Isten őriz. Halló? Igen? Jó, mi lenne az? Hol vagytok? Nem vetted fel az otthonit. Nem otthon. Szaib pasáiknál. Mi dolgotok ott? Meghívtak vacsorára, ezért jöttünk. Igen. Akkor nem tartalak fel. Még nem ültünk asztalhoz. Javidan asszony és Kenán csak most érkezett meg. Értem. Én csak úgy hívtalak. Mindegy, holnap beszélünk. Rendben van, puszika. Jó estét, Kenán úr, nem hallottam, hogy megjöttek. Jó estét. Mehetünk, Majida? Hogyne, persze. Tessék. Parancsolj. Tessék. Látod, Szaib pasa meghívta Nimetéket, nekünk pedig nem is szólt. Most náluk vannak? Igen. Javidan hercegnő és Kenán ott ünnepelnek, csak mi nem vagyunk meghívva. Lamia miatt viselkedhet így? Ki tudja, hogy miket hordott össze rólunk. Még a szomszédainkkal is megmérgezte a viszonyunkat. A hatalmas Szaib pasa Lamia történetei miatt haragszik ránk, akkor szégyelje magát. Szégyelje bizony. Azt hiszem, soha többet nem nézek a képükbe. Nimet sem szólt, hogy oda megy. Az is furcsa. Hiszen két tűz között maradt. Mennyi kárt okozott nekünk az a lány? A szemtelen Isten verése. Jó étvágyat. Köszönjük. Lamia hol van? Nem történt újabb baj? Nem, már lepihent. Megint történt valami? Nem. Hogy megverték azt a lányt, ugye? Azt mondják, a jegyese volt. Lamiának van jegyese. Jaj, dehogy, már rég eldobták a gyűrűt. De így beszélnek róla. A gyerek katona, csak nyáron jön, te is tudod. És az szabadságon volt. Nem, dehogy, ne gyanúsítsák. Német asszonynál nem tudhatod jobban, Kenán? Ne győzködj! Hát igen, különös tehetségem van ahhoz, hogy olyat lássak és halljak, amit más nem lát és nem hall. Így van.
Ha elkapnám azt a nőt, esküszöm, egy kanál vízben megfojtanám. Javiden asszonyt? Nem, kicsim, Nimetet. El nem tudom mondani, mennyire idegesít. Én valaha szerettem. Aztán... Hé, megégnek, vedd ki gyorsan őket! Igen. Emeljük poharunkat Javidan asszonyra és a fiamra. Melyikre is? Javidan hercegnőre és Kenanra. Csodálatos pár lettek. Gratulálok. A boldogságra. A boldogságra. Ülj le, lányom, pihenj. Lamia, te is kérsz vizet? Nem kérek. Van az asztalon is. Ja, észre se vettem. Egyél gyorsan 2 falatot. Mi is együnk, hullafáradt vagyok. És? Mikorra tervezik a lakodalmat? Még nem tudjuk pontosan. De nem vártok sokáig, ugye? Nem. Valószínűleg nem húzzuk el, ugye, Kenan? Meg kell néznem a koncertprogramomat. Tényleg, Kenan. Te dolgozni jöttél ide, de én nem láttalak dolgozni. Próbálok dolgozni. A szerelem lefoglalja. Így igaz. A szerelemből új szerzemények lesznek. A kávénkat nem isszuk meg inkább kint? Isteni konyakon van a kávé mellé. Hát én nem mondok nemet. Akkor rajta, erre. Menjetek, én mindjárt jövök. Mosdó. Te kérdezd meg a kávékat, én összepakolok. Hozhatok önnek valamit? Nem. Jó. És? Kiválasztotta már a mennyasszonyi ruháját? Nem, még nem. Jaj, biztosan pompás darab lesz. Egy hercegnői esküvő nem könnyű. Elég! Ne nézz hülyének, mert nem szólok érte. Tedd el azt a poharat! Hoppalé! Most meg mit csináltam? Tedd el, különben szólok. Mi van? Nincs semmi. Tessék. Hová? Járok egyet, itt az ideje. Hát nem őr vagyok. Most elmegy és beájul az első fa alá. Hadd szúnyogáljon, apa. Csak a pasa meg ne lássa. Ha megtudja, hogy ittas, kirakja az utcára. Ha eltűnne, nekem is jobb lenne. Jól van már, ne mondogast, ha nem csináld a kávét. Csinálom. Mind cukor nélkül, 5 kávé. Elegem van, elegem. Legszívesebben elszöknék. És most szökszel? Bárcsak.
egészségére. Köszönöm. Nos, végeztem egy kis közvéleménykutatást, és csodás, a nép engem akar. Mert tudják, hogy én őket szolgálni fogom. De az is sokat számít, hogy ön ide valósi. A szolgálat fontos. Alig várom, hogy megvalósíthassam a terveimet. Aztán majd meglátják Szaipasaládét. Amikor alkalmas, szívesen megosztanám önnel is a terveimet, Javidan asszony. Hogyne, meghallgatom. Boldogan segítek, hogyha tudok. Lekötelez. Amihez ön ér, az újjá születik. Azt hiszem, Kenantól is valami ilyesmit várnánk el. Kenannak erre nincs szüksége. Az ő zenéje világhírű. Néhány albumot csinálni és azon ülni, az egyáltalán nem elég. Valami látványosabb előadást várunk tőle, nem igaz? Lehetséges. Például egy operát. Így van. Lehet, hogy így is gondolhatnál az éjjeli melankóliára. Beszélhetnénk rólad is, Jamil. Mihez kezdesz? Neked milyen terveid vannak az évben? Azt hiszem, ezt hívják övön alulívítésnek. Ha az ön apja is Szaipasaládé lenne, ön is csak annyit dolgozna, mint én. Jól teszi. Ó, kenyér a fáról. Irigylésre méltó. Ez így van. Édes, mikor indulunk? Az Istenért megunt minket. Biztos, hogy kettesben jobban szórakoznának. Jó, akkor mi is indulunk. Pasám, mindenért nagyon hálás vagyok. Jöjjenek minél hamarabb. Természetesen Jó örömmel éjszakát. megyünk. Viszlát. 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 Jó ét. Egy kicsit kimegyek. Vegyél fel valamit. Ne kelljen a betegséggel is törődni. Kezdesz úgy beszélni, mint a néném Mácside néni. Az Istenért. Kihez hasonlítasz te engem? A te érdekedben mondom, lányom. Tudom, Mácside néni. Jól vagyok, csak levegőzök. Mácside, gyere már, most indulnak. Jaj, már menjenek. Majd meghalok. Övei szerint szükségem lenne az ön támogatására. Ismeri az én öntözési terveimet? Hogyne, Jó éjszakát. Jó éjszakát. Ha beszél Leilával, üdvözlöm. Persze, persze. Hogy miért halt meg Melek asszony, Kenan még mindig nem tudja, ugye? Ne aggódjon, nem kotyogom ki. A férjed sem tudja meg, mennyire lefeküdnél Kenannal. Miket beszélsz? Vigyázz a szádra. Látom, hogy nézel rá. És tudok a látogatásaidról. Ha te beszélsz, én is beszélek. Most már vannak közös titkaink, igaz? Jó ét, Nimet asszony. A férje várja. Jó ét, Jamil úr. Viszlát. Azt hittem, sosem mennek el. Én is drukkoltam nekik. Végre magunk maradtunk. Nem haragszanak, ha mi is megyünk? Várnál egy percet? Megnézem Lamiát. Hallottam, hogy az aranymazsola története mennyire megérintett. Mindjárt jövök. Még egy kis konyak? Nem, eleget ittam. Tessék, Kenan úr. Lamiát keresem. Lamia odakint van. Mit mondtad meg? Csak. Mi ez a meghittség? Csak sajnálja. Mosogasd el ezeket.
Lamia. Ne félj. Az édesanyja emlékére hordom. Vagyis nem miattam. Ez a lánc emlékeztet, hogy hol a helyem. Ez meg mit jelent? Hallottam, amit a nagybátyjával beszélt. Most már jobban értem, miért vagyok ennyire fontos önnek. Azért nagyon köszönöm. Aranymazsola. Menjünk. Nagyon köszönünk mindent. Nekünk volt öröm. Reggel várjuk reggelire? Ne várjatok. Lehet, hogy holnap hajókázunk. Nagyon jó. Jó éjszakát. Jó éjszakát. Éjszakát. Jó Jó éjszakát. Ja. Lefekhetnék, Mágita néni? Persze, kicsim, jó éjszakát. Jó éjszakát. Jó ét. Nyugodalmas álmokat. Mi van? Én is lefekszem. Előbb én is kérdeznék valamit. Ez a német asszony mit akart velünk közölni? Rendesen megzsarolt. Ugye? Ugye? Nagyon veszélyes az a nő. Vigyáznunk kell. Ki ne nyissa a száját. Ne aggódj, apa. Találok megoldást, hogy befogja a száját. Na, jó éjszakát! Lefekszem én is. Járj egy utolsó kört. 1-2 órát alszom, aztán úgyis ügyeletes vagyok reggelig. Ennyi. Na, jó éjszakát. Neked is.
Mi a baj? Mi vette el a kedvedet? Amint visszaértünk Isztambulba, kezdjük el szervezni az esküvőt. Rendben, ha így akarod. Úgy tűnik, te nem akarod. Nem. Vagyis persze, hogy akarom. De félre kéne vonulnom dolgozni. De akkor keveset találkoznánk. Nem tudnék segíteni neked. Bejelentkezünk. A többit én elintézem. Te dolgozz nyugodtan, amíg akarsz. Rendben. Jól van. Gilaj! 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 Gilaj, hol az Istenben vagy? A férjed? Gyorsan, menj innen! Hol vagy, te lány? Hey! Állj! Állj! Álljon meg! Ki vagy te? Állj meg! Lamia, engedj be! Lamia! Lamia! Lamia, engedj be! Lamia, nyisd ki! Gilaj! Hagyj, Lamia! Segíts rajtam! Segíts nekem! Mi történt? Lamia, Rassi megöl engem! Gilaj! Segíts rajtam! Megöllek te! Ki volt az az ember? Ki volt a kertben? Ki volt az? Ki? Mi van, megőrültél? Ki volt az az alak? Ki volt az az alak? Menj innen! Beengedett egy férfit a ringyó! A saját szememmel láttam! Ringyó! Hallottad? Haldokság! A saját szememmel láttam! Elég már! Elég legyen! Nem igaz! Láttalak, te ringyó, egy férfival a kertben! Lamia! Láttalak! Mondd meg neki! Lamia, mondd meg neki! Lamia, nem én voltam! Lamia? Lamia! Gün geçmez yüreğimdeki
geçer zamansız, hüznüm bile yorgun. Her damla gözyaşımdaki keder, umutsuz sensizlik geceme akar gider mi sonsuz, kalbim yine yorgun. Gün geçmez yüreğimdeki acı, amansız yalnızlık yüzüme vurur geçer zamansız, hüznüm bile yorgun.